Melyik részét szereted legjobban a tetoválásnak? Tervezést, a folyamatot, ahogy megismered mondjuk az ügyfelet, ha meg akarod ismerni, vagy magát, amikor már alkotsz és már ez felkerül a bőrre? Ez egy nagyon jó kérdés, és nem tudok rá válaszolni, vagy nem tudok egyet választani, mert mindegyiknek megvan a maga szépsége. Nagyon szeretem, meg szerintem elengedhetetlen megismerni valamennyire a vendéget, vagy hogy mit szeretne, mi legyen a vágy, ami a vágyának a tárgya, mert lehet, hogy mond egy témát, de kell hozzá hangulat, az mindegy, hogy mi a téma majd. Hát nem teljesen mindegy, de nagyon fontos a töltete, meg a hangulata, hogy aznak mi a szándéka, annak a tetkónak, milyen érzetet akar magán viselni, de ezt általában az embert meg kell hozzá ismernem, hogy tudjam, hogy neki mi lesz az a hangulat, vagy mi az az érzés, amit bele kell tenni a tetkóba. És használod a megérzéseidet? Igyekszem. Sőt, mondhatnám, hogy sokszor elkerülhetetlen, hogy nem használom. Hiába akarom nem használni, nem engedi, hogy ne használjam. Sokszor olyan, hogy az agyam elvinne egy másik irányba, de mégis itt belül valami mozgat, hogy nem, ennek ez kell, ez az irány. Én nem is tudok olyat kiadni, amit úgy csináltam meg, hogy elvittem az agyból valahova másik irányba, és utána érzem, hogy nem az. Tudom, hogy látom magam, hogy leül, és azt fogja mondani, hogy jó, oké, lehet. De hogyha azt az irányt választom, amit érzek, akkor viszont azt fogja mondani, oké, ez az, amire gondoltam. Vagy nem is tudtam ilyet elképzelni. Mert ilyen is volt, hál' Istennek. De pontosan ugyanaz az érzés volt nekem tegnap este. Igen? Hogy valami olyat csináltál, ami még kvázi meg se fogalmazódott a fejemben. Nem tudtam volna így ilyen szépen körbeírni, hogy amúgy mit tetszene. De jó. Szóval... Ennek örülök. Az a nehéz sokszor, hogy különbséget tenni a megérzés között, meg a gondolat között. Hogy azt agyból tettem oda, vagy van egy ilyen intuitív ráérzésem, hogy aha, ez kell. Ezt nagyon nehéz megkülönböztetni egymástól. Ez az egész tetoválás dolog azért igencsak megosztja szerintem a társadalmat, meg a korosztályokat is. Nekem van fix emlékem arról nagyon-nagyon mélyen, erőteljesen, hogy mikor szólított meg először a tetoválás maga. Gondolom neked is. Hogy szeretnél magadnak tetoválást? Is, meg hogy mennyire érdekel ez az egész világ, és hogy mennyire zseniálisnak tartom, hogy tényleg mennyire gyönyörű munkákat adtok ki a kezeitek közül. Neked mi volt az az élmény, ami a leginkább meghatározó volt? A tetoválás? Nekem sok ilyen volt egyébként, de nagyon nehezen jutott el a tudatomig, hogy ezzel kellene foglalkoznom. De sok ilyen volt. Az egyik ugye az hát én általános középiskolában, nem is általánosban, de középiskolában én nagyon sokat rajzoltam az iskolapadra, meg a törikönyvbe. És az iskolapadra sokszor rajzoltam magamat, amikor kosarazok, mert ugye kosárlabdáztam, bár nem vagyok magas. És mindig telerajzoltam magam tetkókkal. Szerettem volna a vállamra egy ilyen non-figuratív napot. Jó, hát 90-es évek, most hát az már 2000-es eleje. Hál' Istennek nem került fel a vállamra akkor. De mindenkinek, nagyon sok ilyen, nagyon sokszor kidíszítettem az ember karaktereket, főleg az sulipadon. Úgyhogy ez már ilyen tetkós dolog volt. De nagyon szerettem volna a tetoválást, nagyon vonzott, így valahogy mindig ott volt, csak nem tudom, nem azt rakta be nekem az élet, vagy nem az élet, hanem a környezetem nem azt, nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, mert nem ők se rakták bele, hanem valahogy így más raktak előtérbe. Nem támogattak benne? Szóba se került, hogy eszembe se jutott, hogy nekem tetoválnom kellene. Pont emiatt, mert jó tanuló voltam, orvos leszek, ügyvéd leszek, család első diplomás, nem tudom, aztán így ez volt, hogy jó, akkor nekem. Egyik nagyanyám papnak akart, nagyapám politikusnak, a harmadik orvosnak, nem tudom, aztán így. Az ember ilyenkor döntse el, hogy akkor mi van, én mit akarok.
De nem hagyta nyilván az ösztönöm, a lelkem, hogy nagyon szerettem rajzolni. Egészen kicsi gyerekkorom óta, óvodába. Ezt nem emlékszem rá, csak mesélték a sztorit. Óvodába kértem egy akkora lapot, mint amekkora én vagyok, hogy ragasszák ki az ajtóra, és a tükörből rajzoltam magamat, így minden, így nyuszis, nadrág, nem tudom. Ilyeneket csináltam, úgyhogy ez mindig része volt az életemnek, meg mindig az arcok érdekeltek valamilyen nagyon. Mindig a szemet meg az arcot akartam megtanulni ábrázolni. Talán az, mert ott lehet a legjobban kifejezni az érzelmeket, vagyis hát akkor még azt gondoltam. De ez lehet, hogy most is így van, hogy ott lehet legjobban kifejezni. Aztán édesanyámnak nyílt egy papírószerboltja, egy időben egy tetovárószalon mellett, ugye, ahol mindig be akartam kukkantani, de hát nem nagyon engedték, mert 11-2-3-4 éves voltam, nem tudom. De már akkor nagyon vonzott. Aztán később a tévében a Miami Ink Ellie Ink sorozat. Vagyunk így egy páran ezzel Az a szerintem a félvilágot megmozgatta. Hogy így betekintést engedett egy kicsit ebbe a világba. Ez nagyon jó volt egyébként. De ott akkor konkrétan azt éreztem, hogy miért ők vannak ott, miért nem én. Az volt az első ilyen nagyon erős érzet, hogy én ezt meg tudom csinálni. És nagyképűen fog hangzani, de azt gondoltam, hogy jobban meg tudom csinálni, mint ahogy ők csinálják ott. Így visszagondolva jobban is. Hát azért ott a Chris Carver, ő kinőtte magát nagyon. Igen, talán ő volt a Ő ilyen japán vonalon mozgott, és még mai napig fent van a neve. A Két Fondi ugye már most zenél koncertezni igen, jár. Igen, követem felületeken. Volt még most nem emlékszem, hogy a Nico Hurtado az ott indult-e vagy sem. Vagy volt-e köze hozzájuk. Ezt nem tudnám megmondani, viszont a Chrisnek a mai napig a szemem előtt van egy portréja egy nőről, egy nagyon-nagyon szép hosszú hajú hölgyről, ami a legszebb volt szerintem az összes évadban. Tudom, hogy ő inkább ezt a japános vonalat, meg kerámiákat is fest. Igen, azt hiszem, láttam. Na, őt, tehát róla tényleg azt tudom mondani, hogy szerintem ő volt az ő bandájukból az egyetlen, aki úgy csinálta. Még a Chris Nunez is talán, de ő ezt a spanyol attitűdöt hozta. Igen. Nem lehetett lerobbantani engem a tévéről, amikor ment ez a műsor. És még emlékszem, hogy így anyukám így húzta, és azt állját az elején. Jaj, most ezt nézed? De mondom, olyan izgalmas. És engem például, tehát milyen érdekes, engem meg kifejezetten érdekeltek a történetek, amikor elmesélték az alanyok, hogy miért szeretnék azt a mintát, mit jelképez a számukra, mit üzen, mit akarnak mondjuk megörökíteni, feldolgozni, bármilyen. Tehát itt a sorsok engem baromira érdekeltek mögöttem, még hogyha adott esetben a fele nem is igaz, akkor is. Tehát, hogy akkor is tehát, hogy engem így az emberi része érdekelt jobban. Nyilván maga nagyon szeretem a képzőművészetnek bármelyik formáját, mert zseniálisnak tartom azt, amikor valaki ilyen gyönyörűeket tud alkotni. De ennek a műsornak pont az volt szerintem, ez legalábbis számomra az értéke, hogy kicsit az ember is meg lett mutatva hozzá. Igen, azt nagyon jól csinálták. Meg hát marketing szempontból ez mindenképpen, tudjuk, hogy ebbe az irányba is ment az a Discovery Channel, vagy nem tudom, hol futott, vagy TLC valami. Igen, az egy nagyon jó húzás volt. Neked van ilyen hobbid, vagy valami, ami képzőművészethez kapcsolható? Mindig szerettem valamit kézzel készíteni. Nagyon-nagyon kevés szabadidőm van, de akkor azért igyekszem festeni. Mandalákat szoktam. Tényleg? Ja. Az nagyon izgalmas. Meg hát igen, a színek fontosak számomra is. És mivel fested a mandaláidat? Akrill? Akrillal. Semmi különleges. Fára? Nem, vászonra.
vászonra, de van, amit fára is festettem. Sok mindent csináltam. A Covid alatt egész sok időm volt. Picit Hogy? mással foglalkozni. Hát picit kevesebb volt a hagyományosabb munkám, akkor még nem váltottam át a jelenlegi hivatásomba. Mi a jelenlegi hivatása? Asztrológus vagyok. Asztrológus? Az nagyon izgalmas. De akkor ezt így, hogy kell elképzelni? Elsősorban személyiségelemzéssel foglalkozom. Személyiségelemzéssel? Születés pillanatában magunkra veszünk egy ilyen kis csomagot, egy kódot, és ezt próbálom dekódolni különböző eszközökkel. És én egy elég speciális ágát űzöm az asztrológiának, karma asztrológusnak nevezem magamat, úgyhogy nem csak a hagyományosan vizsgált égi testeket nézem meg személyen, hanem a két aszteroida égőben már felfedezett és elnevezett kisebb égitesteket is át szoktam futatni a képleten, úgyhogy elég nagyon pontos, összetett. igen, nagyon összetett, jóval nagyobb előkészülettel jár, mint egy hagyományos gondolkodásmód, és hát elég pontos információkat lehet adni az ügyfélnek, nagyjából bármilyen kérdéssel kapcsolatosan. A karmaasztrológia az kifejezetten a blokkoknak, elakadásoknak, félelmeknek, fóbiáknak, mindenféle nehézségnek a feltárására alkalmas, de rengeteg lehetőséget, irányt lehet mutatni, hogy mi lenne a terv. Nyilván az én hitrendszeremben az van, hogy nem csak egyszer érkezünk, valamiféle tapasztalati útvonalat azért terveztünk magunknak, és ebben tudok adott esetben segítséget nyújtani az ügyfelek számára. Tehát az, hogyha valakinek elakadása van, akár magánélet, akár karrier, vagy bármilyen életterületén, akkor meg tudod neki mondani, hogy jó az az irány, ahol kapizsgál, vagy egyáltalán jó helyen van-e? Abszolút. Igen. Azt figyeltem meg, hogy az emberek azt az életcélnek nevezett elképzelést már 40 éves korukig alapvetően el szokták érni. A probléma általában az szokott lenni, hogy nem mernek nagyobbat álmodni maguknak, nem mernek plusz dolgokba belekezdeni, ami adott esetben az ő boldogságukat kiegészíteni vagy növelni. Vagy érdekes mostanában, érdekel, vagy mozgat téged? Hát az időmnek a nagy részét tényleg a munkával töltöm el, amit ugye nem tekintünk munkának, mert ez a hivatásunk. Hát nem tudom, hogy te hogy vagy ezzel, de én képes vagyok Nekem nincs munkám. 16 órán át foglalkozni ezzel a témával. Nekem nincs munkám. Én úgy vagyok, hogy egyszer ezt mondtam valakinek, így valami ismerkedésnél, és így azt hitte, hogy én a munkanélküli vagyok, vagy nem tudom. Azt mondtam, hogy oké, mindegy, hagyjuk. Mostanában Erzsébet királyné Sziszinek a képletével foglalkoztam így önszorgalomból. Sziszi? Sziszinek, igen, mert nem tudom, mindig is vonzottam Sziszihez. Nem mondod. Ő egy igazi, én nem ismerem a sztoriát, de ő egy kicsit olyan lázadó volt, ugye? Nem is kicsit volt lázadó, és ha már így ráfűzhetek, nem tudom, hogy tudtad, de neki volt tetoválása. Tudtam. Képzeld el. Akkor nem mondtam újat. Tudtam. Úgyhogy ezt megpróbáltam megkeresni, és megtaláltam a jelölőt a képletében. Egyébként, hogy miért. Amit találtál meg? Hát a jelölőket, tehát hogy miért. Mert ugye hagyományos gondolkodásmód szerint, hagyományos asztrológia szerint neki egy ilyen jó kislánynak kellett volna lennie, de hát, mint tudjuk, nem volt az, úgyhogy addig nagyon nem, igen. turkáltam a képletben, megvan a megoldás, meg a válasz egy csomó mindenre. De jó. És hogy milyen az élet, tehát hogy talán ez volt az utóbbi időszakomnak egyik ilyen nagyon vicces időszaka. Utolsó másfél hónap az így zajlott kb., hogy kitaláltam, hogy akkor szeretnék valami kutatási területet, már hogy kell valami újba belefogni, már néha kell. Aha. És akkor kitaláltam, hogy akkor ismertebb embereknek a képleteit fogom nézegetni, és hogy valamiért elkezdek Sziszivel dolgozni, és volt egy ilyen napom, amikor csak úgy mentem, nem tudom, veled volt ilyen, hogy csak reggel fölkeltél, elkészültél, és jó, most elindulok a városba, és
csak úgy sétálgatni fogok. Nézem az épületeket, felfedezek új üzleteket, olyan dolgokat, ami még sosem szúrt szemet, és akkor ebben a kis flow állapotomban rám jött egy nagyon régi, nagyon kedves ügyfelem, hogy mi újság van, mit csinálok, mert hogy ő egyébként dolgozik bent a Madame Tussaudsban, és hogy nincs kedvem meglátogatni őt, ha már én itt ilyen, nem tudom, lazán töltöm a napomat. Úgyhogy mondtam, hogy hát tulajdonképpen miért is ne. Úgyhogy bementem hozzá, és akkor végig vezetett, egy ilyen komplett idegenvezetést tartott nekem. De jó. Innen is üdvözlöm Adriánt, úgyhogy nagyon fantasztikus volt, és hát elvezetett Sziszihez. a kis figurájához. És akkor mutatta is, hogy nézd, itt a tetoválása. Egyébként Adrián is nagyon színes egyéniség, és nagyon... Neki a vállán volt, vagy hol volt? Igen, ugye? igen, a kockáján, vagy vállán, igen. Vállán. És igen. mi volt ez a vállás? Nem emlékszem. Rózsa vagy? Egy horgony. Egy horgony. Egy igazi tengerész. Igen, mert nagyon szeretett ugye utazgatni életének a másik felében, leginkább utazásra töltötte. Igen, sok ilyen híres személyiségnek volt tetoválása, akiről nem gondoltuk volna. Hát igen. Politikusoknak is, királyoknak, nagyon soknak. Nagyon üti. Azt hiszem, hogy Miklós is volt talán. Kádárnak is volt, azt hiszem. Lehet. Látod, én ebben nem vagyok ennyire otthon. Csak gondoltam elmesélni, hogy milyen érdekes, hogy... Nagyon érdekesek. Nekem is van egy könyvem, Tetoválás 100 éve. Ott például tök jól bemutatja a korszakokat, hogy melyik korszakban, melyik rétegnek volt a kiváltsága a tetoválás, vagy éppen bélyegzése. De volt egy olyan korszak, amikor konkrétan csak az arisztokraták tetováltattak. És nem fogod elhinni, arctetoválások voltak, ilyen nők szemük alá pici virágokat. Igen, nagyon komoly. És ez egy kiváltságnak számított, hogy nekik tetoválásuk van. Aztán átment a bűnözők részére, meg a katonák, tengerészgyalogosok. Aztán bélyeg lett belőle. Valamilyen formában egyetértek azzal, tehát az én hitrendszeremben én azt vallom, hogy azért minden hatással van ránk, tehát nem mindegy, hogy milyen színű ruha van rajtunk, nem mindegy, hogy hogyan mutatom meg magamat a külvilág számára, és nyilvánvalóan a bőrön levő minták is igenis hatással vannak ránk, a szimbólumok, Abszolút. tehát én ezt vallom. Úgyhogy valamilyen formában természetesen bélyeg, de hát miért ne lehetne valami De nem feltétlenül szép ez dolog? negatív dolog, igen. Igen. Tehát lehet ennek egy nagyon nagy pozitív töltete, meg egy akár segítő töltete is, vagy nem tudom azt másképpen Abszolút, fogalmazni. Mint például a tiéd is, nem? Védelem, szimbólum, ugye? Igen, mert nagyon sok mindent jelent a pálvatól, minden kultúrában nagyon különlegesnek találták, mert hát egy földön túli szépségű tollazat, Mondjuk ezzel Nincs egyet tudok véges. érteni. ami ennyire gyönyörű, úgyhogy persze, és teljesen mindegy, hogy melyik színváltozatot nézzük, hogy nem tudom, tudtad, de van még fekete is. Van fekete Még pávató. fekete is van. Wow. Igen, úgyhogy nagyon-nagyon szép, mert nyilván ez a zöldes, kékes árnyalat, ez ami minden, és minden kultúrában, mert tehát elterjedt De ez a leggyakoribb is a madaraknál, nem? Ez a Ami? faj. Hát, hogy a páva fajoknál ez a legnépesebb, Igen, azt hiszem. ez a kékes, zöldes. Igen. Nagyon sok mindent jelent. Változott is a jelentéstartalma azért korok, kultúrákon keresztül, de abszolút a pozitív dolog az, ami erősíthető. Tehát teljesen mindegy, hogy most itt a feng shui-ban gondolkodunk, mert ez a gazdagságot jelenti, azt hiszem nálunk. A feng shui-ban? Igen, a bőséget, meg hát nyilván mindenhol a szépséget, tehát a szépség az alapvetően ott van benne. Ezt valahogy nem is értem. Igen. De abszolút védelem, tehát hogy én, ami az elsősorban kötök, én ugye az alapvetően a görög és a római kultúrkörből, meg istenségekből merítkezem elsősorban ugye a munkám folyamán. Aha. Ugye Hérához társítjuk a pávatollat. Pont ezen gondolkoztam, hogy Pallas Athéné, vagy Héra, vagy ki? Héra, abszolút Héra. Héra.
Híra a mindent látó szeme. Mert ő azért a legendákban neki muszáj volt nagyon figyelnie. De alapvetően védelem szokott lenni, meg a látás, tisztánlátás, tehát hogy ennek van, több szintje van ennek a szimbólumnak. Aha. De nyilván a spirituális része miatt szerettem volna ezt viselni, és viselni szeretném. Akkor számodra ez volt vagy ez a jelentése, hogy ezt társítottad hozzá? Igen, Spirituális. tisztánlátás miatt. Hogy jobban átlássak helyzeteket. Hamarabb átlássam azokat az adott esetben élethelyzeteket, amik már nem engem szolgálnak. De mivel örökké szép, ezt így fogalmazhatom, tehát nem tűnik el a színe. Ugye a hím állat minden évben elhullatja a tollazatát, és nem tűnik el, tehát több 10 évvel később is ugyanilyen gyönyörűen élénkek lesznek a színei az elhullajtott tollaknak, ezért az örök életet is szimbolizálja, nem a megújulást, újjászületést, halhatatlanságot. Jó, de jó. És hát azért alapvetően azt gondolom, hogy ez az eszencia, a lélek maga az egy örökké létező. Akkor ez egy nagyon szép szimbóluma ennek. Hát szerintem is, vagy hát én legalábbis úgy gondolom. És nagyon-nagyon régóta gondolkodtam már ezen. A legelső gondolatom is az volt már a Miami inkes, LA inkes korszakból is, hogy nekem egyszer biztos, hogy lesz egy pávatollam, csak attól féltem, ugye én a nem jó vendég, aki nagyon könnyedén szőrödik, mert a tökéletességre törekszik folyamatosan, hogy ezt valaki olyannak kell készíteni, aki nem is tudom, tényleg látja ennek a mélységét, meg hát eltalálni a színeket profánul magyarázva is. Én is ilyen vagyok egyébként. Aztán csináltattam egy random tetoválást. Az egész karom random egyébként. Azt mondod? Tényleg, igen, random lett. Én csak mondtam egy pár érzést, pár gondolatot, semmi tárgyat. Sokszor ez jó, meg sokszor nehéz is egyébként úgy tervezni, hogy nyissok támpont. Ha valakiről tudjuk, hogy az a stílus biztosan tetszik neki, vagy hát én legalábbis így vagyok vele, akkor is jó, hogyha mond egy-két témát, hogy mi is mit, mert most én hiába gondolkodok, nem tudom, épületrészletben, hogyha ő épp virágokban gondolkodik. Igen. Valami támpont az oké, de mindenképpen fel kell így mérnem. De jó a szabad kéz is, sokszor. Sok ilyen munkád volt már? Mármint milyen? Hát amit így szabadabban tudtál kreálni. Igyekszem, igen, úgy... Ez nagyon érdekes, mert itt van benne az alkalmazott része, az alkalmazott művészi része, hogy valamilyen témában kell gondolkodnod, valamilyen témát kell megfognod, és az attól függetlenül ugyanúgy szabad. De hogyha én készítek egy olyan tervet, amihez nincs vendég, akkor nekem az például sokkal nehezebb elkészíteni, mert kinek csinálom, nincs meg az a kinek érzés. Nincs mögött az a személy, akinek csinálom, és nyilván csinálok olyan tervet is, meg majd fogok közölni egy-két olyan posztot, amiben új friss tervek lesznek, amit technikailag szeretnék megvalósítani, de hogy annak meg a személynek kell megtalálni a tervet, vagy a tervnek a személyt, nem tudom. A terv fogja megtalálni a hozzávaló embert szerintem. Nem a terv készült a meglévő embernek. Ez egy tök érdekes. Igen. Sokszor, de tervezés szempontjából azt szerintem nekem legalábbis az ilyen nehezebb, mert én szeretem az embernek csinálni
Van benne egy ilyen, Értelek. értesz? Vagy mit akarok mondani? Én már nem. Én már nem értem. Továbbra is, mivel jól és ügyesen tudsz hangolódni, ezért inkább ezt szeretnéd arra az egyénre készíteni. Így van, igen. Igen? Na, most eszembe jutott, hogy a legjobb barátnőmmel még középiskola a végén elmentünk egy alkotótáborba, a Bakonyba, ilyen kvázi elvonulásra, ahol mindenféle kreatív dolgot lehetett készíteni, a csontfaragástól kezdve a fafaragáson át, nem tudom, lószörből gyűrűket csomóztunk meg, tehát mindenféle ilyen nagyon különleges technika volt. Én nagyon szerettem, és ott emlékszem, hogy kifeküdtünk a napra, és a barátnőm már akkor hát nagyon orientálódott így a tetoválás irányába, és akkor most tudom, hogy most melyikünk kezdeményezte, de hogy ő úgy nagyon szívesen úgy felirajzolná a vádlimat, és egyébként pont a bal vádlimat. Azt végig rajzolgatta ilyen tipikus old school mintákkal. Tudod, az a dobókocka, nem tudom, cseresznye, nagy, nem tudom, lollipop, mindenféle színben, és akkor ilyen jó erős kontúrral, és de annyira jól nézett ki. Ilyen full színes az egész. Én az unoköcsémet rajzoltam tele. De tényleg. Ugyanilyenekkel, aha. Ilyen szívát lőve, meg Azaz, igen. az a horgoly, meg mindenféle. Old school. Ja. Nagyon imádták. Ezt nagyon. Akkor kezdték el kérdezgetni az unoköcsémnek az anyjától, meg az apjától, hogy én tetoválok. De nem tetováltam. Még nem. Akkor még nem. De már akkor mozgolódott bennem, hogy jó lenne. Szóval nem tudom, mit csinálnék, ha nem ezt csinálnám. Valószínűleg ugyanezt csinálnám, hogyha nem ezt csinálnám. Mi az a valódi hivatás? Mi akartál lenni gyerekkorodban? Volt valami álmod, vágyad? Ilyen gyerekkori láttad a tévébe, én is azt akarom csinálni. Vagy valami hasonló vágyad? Fodrász. Nem mondod. Fodrász akartam lenni, Az és én is asztrológus. Tényleg? És akkor végül miért nem fodrász lettél? Dolgoztam egy darabig a szépségiparban, úgyhogy azt kipipáltam. És végül is minden vágyam teljesült, amit szerettem volna gyerekkoromban. Hát ehhez gratulálok Úgyhogy egyébként. így ennyi éves koromra ezt most már kimerem jelenteni, hogy a gyermekkori vágyaimat és álmaimat mind megvalósítottam. Ez nagyszerű. Igen. Hát tipikusan, nem tudom, szüleim lebeszéltek róla, hogy jaj, hát hogy azért az nem egy olyan könnyű munka, persze szép, de... Melyik a hát, fodrász? Fodrászatnak, hogy ott állandóan állni kell, de hát az is egy művészet. Hogyne, sőt. Szóval főleg így, hogy tényleg dolgoztam szalomban, láttam fodrászoknak a munkáját, és hogy mennyire összetett, és hogy tényleg mennyire durván lehet szakosodni egy területre. Tehát, hogy vannak, aki tényleg ilyen zseniálisan fest, valaki, nem tudom, vágásokban tökéletes, úgyhogy tapasztaltam azért egy jó pár évig azt a világot is, és nagyon szerettem, és ott is, visszacsatolva az emberi történetek és sorsok voltak azok, amik leginkább lenyűgöztek. Tehát, hogy tényleg kötetlenül lehetett mindig mindenkivel beszélgetni. Valahogy ott is mindig nyitott volt a tér arra, hogy megosszák az emberek az érzelmeiket, meg az elakadásaikat. De hát ezt szerintem te is ismered. Nem tudom, hogy mások egyébként tetoválás közben mennyire osztják meg az életüket veled, de... Hát vannak ilyen vicces videók, és ez tényleg igaz, hogy a tetováló az egy olyan, mint egy pszichológus. Beülnek a székbe, és akkor elindul a szájuk. De ennek örülök, de nem mindenki. Nem mindenkivel beszélgetek. Vannak olyan területek, ahol valakinek kellemetlenebb, vagy neki jobb úgy koncentrálnia, elviselnie, hogy nem beszél, becsukja a szemét, vagy magába fordul. De általában van, akinek megered a nyelve, és mindent mesél.
mint hogyha 100 éve barátok lennénk, vagy nem tudom. Elmondja az egész életét. Én például, amikor engem tetoválnak, akkor nekem kell az, hogy belemélyedjek, hogyha olyan érzékenyebb rész van, amikor én kapom a tetoválást. De ugyanúgy szoktam beszélni közben. Én is, hogy mesélni. Fölteszem azt a tipikus hülye kérdést, ez hány munkaóra volt a karod? Hát, ez nagyon érdekes. Számoltátok? Igen, a külső része az egy conventionen készült. Ott első nap, pénteken 11-11:30-tól 8-9-ig csináltuk. Második nap szombaton fél 11-től szintén 8-9 körül hagytuk abba. A harmadik napon, ugyanilyen 10 utáni kezdés, ott fél 4-4 körül fejeztük be. Tehát ahogy számoltuk, ez egy ilyen 5 alkalom volt 3 napban összetolva, zsinórban. A belső része az pedig 3 teljes napos alkalom, azt már stúdióba készült. Úgyhogy 1, 2, 3, hát ilyen 8-9 alkalomra jön ki egyébként, mire elkészült teljes. De ilyen 3 blokkba készült a belső része, és úgy készült, hogy az első nap, második nap. És akkor ez egy külön alkalom, 2 egymás után volt a 2 nap. Hogy ilyen mély vízbe ugrottam. Igen. Eléggé. Nagyon, de ez ilyen tudatos is volt egyébként számomra, mert meg akartam tapasztalni, hogy milyen. Tehát ettől többet nem szoktunk. Tehát 3 a maximum nap, ahol bármi is előfordult, még hogy hallottam, hogy tetoválnak. Conventionen például ott szokott ilyen előfordulni, de meg akartam tapasztalni, hogy milyen, hogy mivel jár, mert addig nem tudom, hogy a vendég mit érez, akár egy nap végén se, amíg nincs egy egész napos beülésem magamon, ugye.